Európa szerte nincs egységes álláspont arról, hogy szükség van-e az összes iskola bezárására. Az EU országainak egy részében már szünetel az oktatás, másik részében viszont továbbra is működik az iskolák egy része. Itthon délután a parlamenti pártok részvételével tartottak egyeztetést a kérdésről, miután az ellenzéki pártok napok óta követelik a teljes oktatási szünetet. A miniszterelnökséget vezető miniszter az egyeztetés után azt mondta, a pártok egybehangzóan az iskolák hétfői bezárása mellett voltak, ezért erről 24 órán belül dönt a kormány. Valamennyi frakció úgy foglalt állást, hogy indokoltnak és szükségesnek tartja az iskolák bezárását. Valamennyi frakció, beleértve a kormánypártokat és az ellenzéket is, azt javasolja a kormánynak, hogy hétfőtől szüntessék be a tanítást az iskolákban, jelentette be Gulyás Gergely a hat párti egyeztetést követően. Az ellenzéki pártok továbbra is azt állították, hogy ezt a jelen helyzetben meg kell lépni. Az MSZP frakció vezető helyettese üdvözölte a döntést, és elmondta, az ellenzéki pártok már a hét elején azt kérték a kormánytól, hogy egy időre zárják be az iskolákat. Arra van szükség, hogy bezárjuk az iskolákat. A Párbeszéd képviseletében Szabó Tímea arról beszélt, az iskolák bezárása esetén a tanároknak meg kell kapniuk a teljes fizetésüket, és megoldást kell találni arra is, hogy a gyermekükkel otthon maradó szülők ne essenek el a bérüktől. Az LMP társelnöke szerint ehhez mielőbb módosítani kell a 2020-as költségvetést is. A demokratikus koalíció, mint ezt már korábban is bejelentettük, támogatja az oktatási intézmények bezárását. A DK is az oktatási szünet kihirdetése mellett áll. A párt frakció vezető helyettese szerint meg kell oldani a diákok távoktatását. A kormány dolga ebben a helyzetben az, hogy kidolgozza azokat az intézkedéseket, amelyek biztosítják a szülők helyzetének rendezését, azt, hogy akik ezt kívánják, otthon tudjanak maradni a gyerekükkel távmunkával, vagy akár fizetett szabadsággal, hogy biztosítsa azt, hogy a gyerekek oktatása folytatódhasson az otthoni tanulás különböző eszközeivel, különös tekintettel az érettségizőkre. A többi ellenzéki párthoz hasonlóan a Jobbik is üdvözölte a több párti egyeztetés eredményét. Lukács László György egyúttal arra szólította fel a kormányt, hogy mielőbb hozzon meg minden olyan intézkedést, amely garantálja az állampolgárok biztonságát. A miniszterelnökséget vezető miniszter az egyeztetés után leszögezte, a kormány 24 órán belül dönt az iskolák bezárásáról. Azt tudjuk mondani, hogy az operatív törzsnek van egy szakmailag megalapozott véleménye, a magyarországi megbetegedés szám a legalacsonyabbak egyike Európában. Önmagában ez talán nem is indokolná az iskolák bezárását, de azt is látjuk, hogy nagyon sokan viszont nem érzik biztonságban a saját gyermekeiket, és ebben a helyzetben arra kell tekintettel lenni, hogy a védekezéshez úgy tudjunk hozzájárulni, hogy ez a Magyarország polgárai számára a lehető legmegnyugtatóbb legyen. Gulyás Gergely egyúttal közölte, ha elrendelik a tanítási szünetet, a tanárok abban az esetben is távolléti díjat kapnak, ami megegyezik a fizetésükkel. Orbán Viktor miniszterelnök hamarosan bejelentést tesz, erről tájékoztatta az MT-t a miniszterelnök sajtófőnöke. Havasi Bertalan azt közölte, hogy a kormányfő folyamatosan egyeztet a kormány tagjaival és szakemberekkel a veszélyhelyzet keretében szükséges intézkedésekről. 21 óra 15 perctől a magyar kormány és a miniszterelnök hivatalos Facebook oldalán, valamint a koronavírus tájékoztató oldalon tesz majd bejelentést a miniszterelnök, amit az elhangzás utáni percekben teljes egészében megmutatunk majd itt az M1-en.